nagyon jó csapathoz látogatunk idegenbe, akik ugye még most is versenyben vannak a negyedik helyén, ott állnak, és meg is szeretnék üldizni ezt. Azt gondolom, hogy a legnagyobb erősségük nekik az, hogy ezer éve együtt játszanak, kiskoruk óta ismerik egymást, minden rezdülését a másiknak, nincsenek sokan, viszont azért idén már szereztek tapasztalatot az Európai Kupába, és hát a Magyar Bajnokságban is nagyon stabil teljesítményt nyújtanak. Készülünk egy-két olyan dologgal, ami talán meglepetést okozhat a Vácnak, de azt gondolom, hogy sokkal stabilabb teljesítményt kell nyújtanunk, és nem férnek bele olyan könnyelmű hibák, amit itt hazai pályán is elkövettünk a Debrecen ellen. De hogyha ezeket ki tudjuk javítani, és stabilabbak vagyunk, akkor elérhetünk egy jó eredményt. Mindig hangsúlyozzuk a védekezés fontosságát, ez most sem lesz másképpen, pláne nagyon gyors váci csapat ellen. Így van, ez természetes, a kézilabdában ez az alap, ezt kell a legmagasabb szintre hozni, és mögé egy jó kapus teljesítményre lenne szükség, de egész héten ezt gyakoroljuk, ezen vagyunk, ezen próbálunk fejlődni, tudtuk, hogy az utolsó 4 mérkőzésünk ilyen nehéz lesz, úgyhogy jó ilyen csapatok ellen jó meccseket játszani. Meg vannak azok a pontok, amire nekünk szükségünk volt, természetesen szeretném még pontokat szerezni, de nem könnyű, hiszen nagyon jó csapatokkal játszunk, az összes mérkőzés olyan csapat ellen játszunk, aki ott van a top 5, top 4, top elejénbe, nálunk jelen pillanatban előrébb tartanak, de miért is ne lehetne meglepetést okozni bárhol.